Na jöjjön akkor ennek a mekes rúzs tesztelésének a második része, ahol egy barna szájceruzával fogjuk kombózni. Kíváncsi voltam, mi fog kisülni ebből. Mostanában láttam itt pár videót, ahol narancssárgás vagy rózsaszínes árnyalathoz használtak nagyon sötétbarna szájceruzát, amit én még sosem próbáltam, bár nekem is mindig erősebb a kontúrvonalam, mint a szám többi része, viszont mindig ugyanolyan szint válogatok, csak az árnyalatot variálom. Kíváncsi leszek, mi lesz ebből, de minden esetre ezt is kicsit így bedolgozom. Mondjuk erre szerezhetnék már vegyes csötet, és leszokhatnék erről, hogy ezt újjal csinálom. Na így most annyira nem illik össze ez a két szín, de én bízom benne, hogy jó lesz. A többi megrúshoz hasonlóan ennek is 10/10 volt a minősége, bár egy jó ideig kellett kenegetnem, hogy egybeolvadjon a két szín, mert nagyon sokáig látszódott, hogy melyik hol kezdődik. Úgyhogy egy ideig elszöszöltem vele, de egyáltalán nem vészes. Na, így is van azért színe, de lényegesen visszafogottabb, mint az előző videóban, ahol ugye ugyanolyan színnel húztam ki a számszélét, mint maga a rúzs, de így, hogy ez most barnával történt, így sokkal hétköznapiasabb szerintem. Szóval a következtetésem az, hogyha ti is szemeztetek már olyan rúzsal, amit egy kicsit harsánynak gondoltok, vagy úgy érzitek, hogy nem használnátok ki, attól még nyugodtan vegyétek meg, hogyha egy nudabb, vagy kicsit természetesebb, vagy kicsit sötétebb, a szátokhoz jobban illő színt kentek alá, és úgy viszitek fel, akkor sokat lehet tompítani az árnyalatán. És talán bátrabban hordjátok, és egy kis idő elteltével talán jobban fog tetszeni ez az élénkebb árnyalat, amilyen valójában a termék.